Tibordt, a Divertimento Kamara együttes vezetőjét. Mikor is alakult az együttes? Az együttes pont múlt éven ünnepelte fennállásának 25. évfordulóját. Úgyhogy 26. éve vezettem ezt az együttest, és lehet mondani, ez alatt a negyed évszázad alatt nagyon sok hangversenyt adtunk a nagy közönség részére, nem csak területünkön, hanem beártuk az egész volt Szovjetunió nagyvárosait, Jereván, Riga, Moldáviában, Kisinyovban léptünk, hát persze Lemberg, Kijev, ezen kívül megfordultunk hát az akkori Csehszlovákiában és Magyarországon. Tehát lehet mondani, már szép utat tett meg az együttes. Kik az együttes tagjai, amatőrzenészek vagy profi muzsikusok? Nem, szóval én mindig azon voltam, hogy hogy ez egy amatőr zenekar, hát csak amatőröket foglalkoztatunk. Néha-néha egy profit, hogyha valaki megbetegszik, hát akkor valaki beugrik helyette, és akkor van egy profi zenész a zenekarban. Egyébként csupa orvosok, meg mérnökök, például Torbics András vegyészmérnök, Kacsala László az orvostudományok kandidátusa, Szabó László és Dumnics. Általában az orvosok játszanak előszeretettel ebben a zenekarban, és ha már valaki leült, akkor játszik évtizedeken keresztül, mert szereti a kamarazenét, csak azért muzsikálunk, mert szeretjük a szép, szívhez szóló és klasszikus muzsikát. És milyen gyakran szoktak fellépni a nagy közönség előtt? Általában minden hónapban legalább egyszer, mert ha máshol nem, hát akkor a Drávai Gizella kör összejövetelén szoktuk bemutatni a legújabban betanult művet, egy klasszikus számot, vagy egy magyar népdal feldolgozást, attól függ, hogy milyen témája van ennek az összejövetelnek.